Mindenkit üdvözlök! Itt vagyok, vagyis az, és Minecraft kreatív mód, és megmutatom azt a házat, amit az első kreatív módos, nem, a második videóban elkezdtem. Láthatjátok, így néz, láthatjátok, ez így néz ki távolról. Egy rideg kőház, semmi különös. Ezt a videót lehet nem is fogom felrakni a YouTube-ra, mert igazából ebben a videóban csak segítséget kérnék tőletek. Bandicam miért nem veszi föl Team Fortress 2-t? Ott téged egy zombi, de most komolyan miért? Kérlek, hogyha eljuttok a videóban eddig a ponthoz, hogy ezt meghalljátok. Egy hozzászólásban, akár ki is oktatva, de írjátok le. És segítsetek, mert akkor előzetesebb videókat tudnék felrakni, nem ezt a szűke Minecraft-es videókat. Na mindegy, hát akkor igazából csak nincs berendezve még a ház, csak hát nem mutatom azért, hogy mégis milyen lett. Előről ilyen. Itt az alsó szint, itt van semmi egy szám. Csapoltuk a föl. Ez a második szint, kicsit alacsony, de ott van már két ágy. Ezt a videót azért szerettem volna csinálni, hogy legyek túl ezen a kreatívon is izén, mert most már a videóban szerintem ezt a pályát nem nagyon fogom elővenni, ez pedig a nagy felső szint, az óriási emelet magasságokban nyúló plafonnal. Na, igen, meg is kezdve a berendezésre még beszélek, mégis csak történjen valami már. Mi kérdezett föl? Igen, hol tartottam? Igen, hogy ezt a pályát nem nagyon fogom már elővenni vidikben. Maximum néha még nyugi, ezen a pályán fogok építkezni. Vessenek szerintem még egy ikertorny ennek a háznak, és egy ilyen nagy üvegfolyósót fogja összekötni. Ez az alapötletem. A következő videón, ami remélhetőleg már Team Fortress 2 is lenne, az lenne az ideális. Ha nem az lesz, akkor tudjátok, mi lesz, nem más, mint túlélőmód, küzdelem az életért, és ezt értek. Csak kimondtam. Tudjátok, aki nem tudja, az megnézheti a csatornámon. Igen, igazából ez a videó ennyi volt, ennyi lesz, meg akartam mutatni a házat, de lehet, hogy elkezdem a berendezést. Ide föntre rakunk a ládát is, biztosan kell keltse valami rendes minőségű, tényleg itt ház lenne. És large chestet rakjunk. Hát ennyi. Az a felső szint lesz, majd még lehet, hogy van egy jó ötletem. Bocs, mondjam, még van egy jó ötletem. Igen. Ezt kell nekünk. De hol is vagyunk most? Igen, most mutatjuk. Oho, igen, ez így nagyon lesz. Na, azt a felső csillárrészt megcsináljuk hízókőből. És akkor legalább látszik a tető, nagy oldontató is. Egyszerűen nem hiszem, hogy nem veszik fel felveszi a Team Fortress 2 hangját. Felveszi a képernyőt, amíg belépnék a TF2-be. Na, mégiscsak nem. De azt nem veszik föl. A játékot nem veszik föl, a képet, szóval a videót nem veszik föl, csak a hangot, mint egy hangfelvételt csinálnál a TF2-vel, ami azért kicsit élvezhetetlen lenne. Bocsánat, kell nézni, mennyire járunk. Még csak 4,5 percnél itt fogok beszélni még. Lehet, hogy ez a videó nagyon rövidke videó lesz, és szerintem már átlagosan, aki néha nézi így a videóimat, az úgy kilogikázhatva, hogy szóval igen, vasárnap és csütörtökön fog
Igen, ez lesz kb. Az átlag. Általában majd próbálom hozzátenni magam. De nem mindig, nem biztos, hogy mindig sikerülni fog. Én nem hiszem el, hogy benyomom a kamerát, akkor így akadni fog. Amúgy egyáltalán nem adottam semmit. Akkor igen, bemutattam a házat. Azért lenne fontos, hogy lejussunk egy könnyűsön kívül is. Csak volt, hogy nincs olyan senki. Jaj, mi a francia? Jó? Lemegyünk. Nézzük a kívülről házat. Ez a videó ennyi lesz. Na, láthatjátok, ilyen lett. És akkor szerintem itt balra, ott lesz egy testvértornya. Itt pedig egy ilyen üvegajtó fogja összekötni a két tornyot, de ez még csak a elképzelésem. Gyakorlatban nem. Mi a szar? Miért jelent? El van csessz. Mindegy. Csessz szintve. Mindegy. Igen. És akkor már a play módon ezerrel dolgozom. Tegnap csináltam egy felvételt, hogy azt raktam fel vasárnap. De végül nem raktam fel, mert nem sikerült úgy, hogy akartam. Na mindegy, igazából az előző kérdésemre, hogy kérlek segítsetek. Prepset tegnap letöltöttem, lehet, hogy majd TF-eket azzal veszem, és akkor már Minecraftot is, mert mégiscsak jobb a prep. Na mindegy, légy segítsetek. Bandicam-mel fel lehet venni TF-ket, az interneten nem találtunk semmit róla. Na sziasztok, vagyis az voltam.